kereszten, de az ellenség mit használ? Az ellenségünk az egy szellemi lény, és nincs teste, neki test kell, a testet használja. Most én nem mondom azt, hogy belebújik meg ilyenek, mert itt ugye Szent Szellemmel be vagyunk töltekezve, de ugyanakkor kívülről motivál embereket rossz dolgokra, a gondolatokon keresztül, érzelmeken, stb. És Jézus ezért akarja azt, hogy ő legyen az Úr az egész mi voltunkban, az egész testünk felett. Most visszatérve megint arra, hogy ne próbáljunk olyanok lenni, mint Jézus, egy ilyen gondolat jött föl bennem, hogy tegyük fel, hogy megpróbálnék oda menni egy halotthoz és feltámasztani, mert úgy csinálok, mint Jézus. És akkor ugyanaz tehát nem történne meg tehát nem tudnám azt a halottat feltámasztani, mert hiába csinálok mindent pontosan úgy, ahogy ő, meg erőlködök, meg imádkozok, meg minden, nem fog megtörténni. Mert amikor a Szent Szellemnek hogy mondjam, manifestálódik, és ő rajta keresztül meg tud történni, és ez is hitáltal. És amikor azt tudjuk, hogy nem kell utánozni senkit, főleg nem Jézust, hanem már ő maga rajtunk keresztül cselekszik, mondom, rajtunk keresztül néz, cselekszik, lát mindent, akkor ez meg tud valósulni. Hanem itt nagyon fontos az, amiről beszélgettünk az elmúlt időben is, hogy pihenjünk meg ő benne. Én valamikor így pihenek a Jézusba, és akkor elalszom. Az is egy jó pihenés egyébként. De jó, mert még amikor félállapban vagyunk is, akkor üzenem, és akkor utána mondom a Janconak, hogy képzeld el, hogy egy olyan gondolat jött föl bennem. És akkor így gondolkodunk, hogy hát honnan jöhet ilyen gondolat. Tehát, ha megpihenünk Krisztusban, akkor igenis szól. És amikor engedjük magunkat használni, akkor tulajdonképpen egy eszköz leszünk az ő kezében, olyan, mint egy hangszer. Hogy most van egy hangszer, hogyha valaki tud rajta játszani, akkor az megszólal. És a Jézus tud. Tehát minket tud használni, át tud rajtunk keresztül folyni, és tud rajtunk keresztül nagyon-nagyon komoly dolgokat tenni. Azt mondta Jézus a tanítványoknak, nálamnál még sokkal komolyabb dolgokat fogtok tenni. És valóban így is van. Fantasztikus dolgokat tudnak tenni keresztények, mert nem ők csinálják, hanem rajtuk keresztül az Isten ereje. És a Róma 8.11-et, hogyha föltennéd, ami azt írja, hogy, most én nem írtam ide ki magamnak, ha annak lelke lakik bennetek, aki feltámasztotta Jézust a halálból, akkor az, aki feltámasztotta Jézust a halálból, megeleveníti a ti halandó testeteket is az ő bennetek lakó lelke által. Tehát nekünk nem kell aggódozni azon, hogy most mi úgy csináljuk, meg fókuszáljunk arra, hogy mit tenne Jézus, és nekünk úgy kell tennem. Hanem amikor az Istenben, amikor Krisztusban vagyunk és megpihenünk benne, akkor igazából az történik, hogy az ő lelke, az ő szelleme, mert itt a fordításban úgy van írva, hogy lelke, de az ő szelleme bennünk lakik, bennünk él, és ugyanaz a szellem, ami feltámasztotta a Jézust a halálból, az a szellem él bennünk, és ez a szellem elevenítette meg a mi halandó testünket is, ugyanolyanná, mint Krisztus. Tehát, amit mondott Jóci, hogy amikor Krisztus jelenlétében, Jézus jelenlétében vagyunk, akkor tulajdonképpen minden ugyanúgy vonatkozik ránk. De mi nem vagyunk Istenek. Ezt a múltkor kihangsúlyoztam, hogy nem vagyunk Istenek, és az előbb, amit mondtam példát, hogyha tegyük fel, hogy utánoznánk Jézust, és mi azt elhinnénk magunkról, hogy olyan vagyok, mint Jézus, akkor megint csak rólam szólna minden, és arra mutatna, hogy én olyan vagyok, mint Jézus. Én fel tudtam támasztani ezt a halottat, én meggyógyítottam azt a beteget, én kiűztem ebből az emberből ezt az ördögöt. És akkor megint csak arra utalna vissza, hogy fölé helyezném magamat mások felé. Tehát ezért sem igaz az, hogy olyanok vagyunk, hanem Krisztus bennünk levő ereje az, amelyik manifestálódik minden olyan körülményben, amikor az Isten jónak látja, és amikor az Isten nem magunk miatt történnek ezek az úgynevezett manifestációk, amikor ilyen Istennek az ereje megnyilvánul, hanem azért történik, mert annak az embernek szüksége van rá, vagy annak, vagy éppen egy egész teremnyi embernek. Tehát mi nem vagyunk Istenek, de isteni hatalmat kaptunk arra, hogy a testünk felett uralkodjunk, ami annyit jelent, hogy engedjük át, ahogy az előbb mondtam,
az egész valónkat, lényünket, értelmünket és cselekedeténket, érzelmünket, mindent, hogy Jézus legyen az uralkodó azon a területen. Nem mindig sikerül, illetve úgy mondanám, hogy ez egy egész út, egész élet végéig való utazás, amiben részt veszünk. De amikor tudjuk ezeket, akkor tudjuk azt, hogy ez akkor valósul meg, amikor közel vagyunk az Istenhez. És azokat viszont, azt a döntést viszont mi hozzuk meg, és kaptunk bölcsességet az Istentől arra, hogy hogyan tudunk az Isten jelenlétében maradni. Például nekem van egy ismerősöm, ő egy tanító, ő egy tanító, aki az evangéliumot tanítja a gyógyulás területén, és ez az illető itt volt Torontóban egy pár héttel ezelőtt, és akkor mentünk érte a repülőtérre, és akkor vártuk a csomagokat, meg beszélgettünk, meg a parkolóba jött, elment a kocsiért, és akkor átcsorogtunk, és elkezdett énekelni. És beszélgettünk, és akkor elkezd énekelni. Mindig a Szent Szellem ez énekel. És aztán megint beszélgettünk, és megint énekelt. És csak úgy dünnyögött magában, énekelt. De egész úton, tehát utána, amikor Jocz odajött, beszélgettük, és énekelt, akkor megint. És olyan érdekes volt, utána mondtam Jocónak, hogy te mondom, van érdekes, de annyira érezni lehetett ezen az asszonyon. Én nem tudom, mi van benne, illetve tudom, hogy mit lehetett érezni, de furcsa volt nekem. És utána rájöttünk arra, hogy ő azért énekel, mert a körülmények olyanok voltak ott, az utazás, meg fáradtság, meg minden. Nem akarta frusztrációt, nem akarta magát, hogy fölidegesedjen ezen azon, vagy bármi történt, és akkor kiesik a Jézusnak a szelleme vonzása alól, tehát a jelenlétéből. És akkor csak énekelt. Ez nekem nagyon tetszett. Például a Michael azt csinálja, hogy a Michael minden mondatot szinte fölküld. Egy atyám, én ezt csinálom, azt csinálom, nagyon tetszik. És ő így él, és ezt ő így éli meg. De nem vagyunk tökéletesek, ezt hozzá kell tennem, tehát bennünk levő Krisztus az. Például nézzük meg a kezünket. Igaz, nem vagyunk olyanok, mint Krisztus. Nézzük meg a kezünket. Ki ez a kéz? Az én kezem, a Zsuzsié. Ez meg az Edité. Tehát a kezünk a sajátunk, de mégis tudja használni Krisztus. Fantasztikus dolgokra tudja használni. Alkotunk vele, és jó dolgokat teszünk ezzel a kézzel. Adunk, segítünk. És ez mind az Isten, a bennünk levő Isten. Én nem mondom azt, hogy azok az emberek nem tudnak alkotni, meg nem tudnak jót adni, akik még nem ismerik az Istent. Azért nem mondom azt, mert az Isten őket ugyanúgy használja. Vagyis hát úgy mondom, hogy ugyanúgy tudja használni őket is. Mert amikor mi még nem ismertük Jézust, olyan furcsa, de akkor is nem tudtuk, hogy az ima, amit csinálunk, csak volt egyfajta kommunikáció. Nekem legalábbis így volt régen, amikor gyerek voltam, meg ugye, abban az időszakban, mielőtt megismertem Jézust. Én kértem tőle, meg én beszélgettem vele, de én nem tudtam, hogy az Istenhez szólok, csak valami, én nem is tudom. És ő már akkor is hallott, és akkor is már tett mindent értünk. De ez a vonzalom, ez már ott kezdődött már, gondolom meg anyamébe. Nem tudom. Na most, amikor Jézus meghalt a kereszten, ugye azt állandóan forgassuk a fejünkben, hogy igazából a halála az reprezentálja egyben a testünk, tehát a mi halálunkat és a bűn halálát. És a feltámadása egyben reprezentálja a mi feltámadásunkat és az új életünket. És egy teljesen új vérvonalat kaptunk, új DNA-nk van, úgyhogy ha valaki azt mondja, hogy jó, hát én egy nagyon ritka betegséget örököltem a szüleimtől, akkor erre azt tudom mondani, hogy ja, de neked már egy teljesen új vérvonalad van. Most én tudom, hogy ez nagyon egyszerűen és könnyen hangzik, ez megint csak azt mondom, hogy láthatatlan világ, de inkább kapaszkodjon az agyunk ebbe, attól függetlenül, hogy mit mond az orvos, mit mondanak a látható jelek. És ezt is meg kell tanulnunk, erre rá fókuszálni, még akkor is, hogyha a látható világ mást mond, mást mutat. Mert Jézus azt mondta, hogy ti az én sebében gyógyultatok meg. Tehát új identitásunk lett, hogy mondjam, tehát teljesen új személyiségünk lett, személyi változáson mentünk át. Kolosse 3.3 azt mondja, hogy, nagyon-nagyon kedvenc igém ez a Kolosse 3,
mert meghaltatok, és a ti életetek el van rejtve Krisztussal együtt az Istenben. Milyen fantasztikus ez! El vagyunk rejtve Krisztussal együtt az Istenben. Gondoljatok bele! Az Isten egy hatalmas, nem tudom, egy hatalmas, nagy valami energia, vagy akárminek, hogyha képzeljük, és benne van Jézus, és benne vagyunk mi is. Tehát ez maga a szellemi szféra, amiben beleilleszkedtünk azáltal, hogy meghaltunk Krisztussal együtt. És az az erő támasztott föl minket, aki őt feltámasztotta. És ez az evangélium, ez a gospel, ez a jó hír. És a kereszt után már a győzelem a halál felett bennünk van. Mindig az agyunkat erre kell ráállítani, hogy a Krisztusnak a győzelme, ami már a kereszten megtörtént, az már bennünk él. És a halál felett, és a betegség felett, és a nyomorúság felett, és minden szenvedés és rossz dolog felett uralkodó a Jézus, és ő van bennünk. Akármit mutat a jelenlevő világ, akármit mutat. Valaki odajött hozzám egyszer, beszélgettünk, és azt mondta, hogy olvastam egy könyvet, evangélistáknak az életéről szól, és szinte kivétel nélkül mindegyik evangélistának ilyen tragédia volt az életében, olyan szörnyűség, ez halt meg, ez betegedett meg, szörnyű dolgokon mentek végig, és azt mondja, hogy félelmetes azt mondja, hogy ezt követni, vagy hogyha valaki erre adja a fejét, és akkor én erre azt mondtam, hogy figyelj, az ördög nagyon jól ki tudja nagyítani, amikor a félelmet használja, nagyon jól ki tudja nagyítani azt a dolgot, amitől igazából ugye mindenki megijedne, és akkor oda teszi eléd. De egyáltalán nem biztos az, hogy a te életedben így kell mennie. Meg az sem biztos, hogyha te nem lennél egy evangélista, akkor nem történnének ezek vagy azok a dolgok. Tehát igazából ő a fókuszpontunkat elállítja, mindannyiunk az iránytűt egy kicsikét elállítja egy másik irányba, és akkor elmegy a félelem irányába, a félelem mit csinál, akkor egy ilyen behúzóckodó, visszahúzó állapotba kerülünk, és nem merünk kilépni, és egyszerűen ezzel tart fogva. Tehát olyankor, és ezt magamnak is mondom, ne hogy szígyétek ám, hát a múltkor beszéltem arról, hogy nem hiszek abban, hogy van olyan ember itt a keresztények között, aki nem fél. Én nem hiszem ezt el, még Pál apostol is félt, hiszen ott van a Bibliában, hogy Isten szólt neki többször, nem tudom hányszor, hogy ne félj. Hát, hogyha nem félt volna, akkor nem mondta volna neki Jézus maga, vagy Isten maga, hogy ne félj. Tehát a félelem az létezik, de amit mondok, hogy abban a pillanatban, amikor így Istennek a szárnyai alól kilépünk, akkor erősödik ez a félelem, amikor oda bújunk hozzá, és közelségében vagyunk, és a ígéreteit és a biztatásait bevisszük a szívünkbe, akkor pedig olyan erőt érzünk magunkban, ami nem is létezik, mert nem a miénk, illetve hát rajtunk keresztül a miénk, igen. És a csodákról egy utolsó gondolat. Mindannyian csodára várunk. Én is csodára várok. Meg sokan gyógyulás csodára, vagy egyéb csodákra várunk. És hogyha nem kapjuk meg azt a csodát, akkor összetörünk és azt gondoljuk, hogy az egész, ahogy van, nem is igaz. És én úgy érzem, hogy sok keresztényt fordít el az, hogy nem látja a saját életébe, vagy nem látja a környezete életébe a csodát. Elfordítja az embereket. Van egy jó hírem, már csoda, az te vagy. Te, meg ti, meg én. Mi vagyunk a csodák. Mi vagyunk a csodák, Krisztus van bennünk, és az a csoda, ami bennünk van, az a csoda fog lenyúlni a másik emberhez. És ez a csoda fogja azt a másik embert kimozdítani abból az életből, amiben van. Csak egy kedves szó, az már egy csoda. Neked nem kell túl sok, túl nagy dolgokra várni. Ezek a dolgok jönnek, mert együtt járnak ezzel. Tehát legyünk mi a csoda, és a legnagyobb csoda, ami létezik, a szeretet. És azért mondom, hogy Jézus bennünk van, a szeretet maga bennünk van. És amíg nem ismertük Jézust, addig, ugye egyszer beszéltünk arról, hogy a görögben van egy szó, az a szó, hogy szeretet a görögbe, nagyon sokszor szerepel a Bibliában, de viszont az a szó, hogy agapé, az egy teljesen más szeretetet jelképez a Bibliában. Kettő különböző, de ugyanúgy mind a kettő a szeretetet jelenti. De az a szó, hogy eros, az azt jelképezi, hogy az egy ilyen
emberi szeretet, tehát egy olyan, hogy szeretem azt, aki szeretni való. Szeretem a kutyámat, szeretem ezt az ételt, vagy ezt a filmet, vagy akármit. Az az eros. És mindent arra, azzal a szóval mindenféle, még a közeli szeretetet, tehát love, tehát ezt is még azzal fejezik ki, úgy mondom, hogy a szexuális szeretetet is azzal a szóval fejezik ki a görög, az eros. És itt a múltkor felvázoltam, hogy például, hogyha van egy közösség, mondjuk a gazdag emberek, akiket szeretnek. Na, kiket? A gazdagokat. Csinálják a partikat, aki csóroz, ne is menjen oda, azt nem szeretik, és ezt kizárják. És tulajdonképpen ez az a szeretet, hogy szeretem azt, aki. Tehát feltételes szeretet. De ugye az agapé szeretet, ami az Isten, ez feltétel nélküli szeretet, és ez a szeretet, ez szereti azt, akit senki nem szeret. Szereti azt, akit elvetettek, a csúnyát, a rondát, az ügyetlent, az ügyetfogyottat, ő szeret. És ez az mit is mondtam, unconditional love, ez a feltétel nélküli szeretet, ami ő benne van. Ez a szeretet van bennünk, és ez az a csoda. Ugye nem kell várnotok csodára, én sem várok tovább csodára. Ezt ma tegnap este jött ez a gondolat, nem kell. De csoda az bennünk van, ez az a szeretet. Nem is amikor ezt valami tudjuk, meg azt, hogy nem csak hogy tudjuk, hanem bennünk van, akkor az a miénk, tehát adhatjuk. És ezt a szeretetet csak azt tudja adni, aki onnan veszi, és veszi, és adja, és veszi, és adja. És ez a mi feladatunk. És igen, szóval azzal szeretném befejezni, hogy imádkozzunk. És szeretnék imádkozni azokért, akik most betegek, és éppen nem tudtak eljönni. És én hiszem, hogy a csoda megtörténik, a szeretet, az nem ismer határokat, teljesen mindegy, hogy itt állok a mikrofonnal a kezembe, és innen imádkozok, de meg tudja, ez a csoda meg tudja érinteni azokat, akikre most gondolok. Úgyhogy én azt kérem, hogy csukjuk be a szemünket, és hogyha bármelyik kötöknek van valami betegsége vagy fájdalma, csak akár nem is kell oda tenni a kezedet, csak csinálj, vagy gondolatban arra a helyre tedd oda a kezedet, vagy gondolj arra a dologra, amivel szeretnél az Úr elé jönni, és akkor megyünk az Isten elé, és ő a csoda, a szeretet, aki ezt teljesen helyre tudja tenni itt által. Mi pedig itt által el tudjuk ezt venni. Mennyei Atyám, a Jézus Krisztus nevében jövünk hozzád. Köszönjük neked a teljességet, a csodát, amit belénk helyeztél. Köszönjük neked azt a fantasztikus csodát, amellyel föltámasztottad Krisztust a halálból, és amellyel minket is föltámasztottál ugyanúgy a halálból. Ez a csoda ott van az mi vérünkben, a DNA-nkben, ott van minden porcikánkban, amikor kinyújtjuk a kezünket, és bárkit megérintünk ezzel a kézzel, Jézus, te érinted meg. Amikor ránézünk valakire, akkor Jézus, a te szemed fog ránézni arra az illetőre. És amikor gondolkodunk és beszélünk, akkor te szólsz belőlünk. Ó, köszönjük neked, drága Szent Szellem, én érzem a jelenlétedet, és olyan jó ez. És én most azt kérem tőled, Atyám, hogy távolságtól függetlenül, Uram, föl fog sorolni egy pár nevet most, akiket én nagyon-nagyon szeretnék eléd hozni. És ezt a bizonyos csodát, ezt a gyógyulást, amikor nem is tudnak még róla, vagy nem is értik, de te megérinted őket, és rájuk árasztod ezt a csodálatos, gyógyító erődet. És én először szeretnék imádkozni a kicsi unokámért, akit az orvosok azt mondják, hogy a fülét meg kell, hogy műtsék egy hónap múlva, mert nagyon be van tokosodva neki ez a, nem tudom, a betegségnek a visszamaradása, és akkor ki akarják tisztítani a fülét, de én hiszem, Uram, hogy nem kell, hogy műtét legyen ott, és nem kell, hogy csövek álljanak ki, és ott lejöjjön az a valami, hanem te most oda teszed a kezeidet a kis fejére, és átmelegíted azt a területet ott, és elkezd jönni belőle, és teljesen kitisztítod, Uram, és köszönjük ezt neked. Uram, eléd hozok még, eléd hozom az Anitát, eléd hozom a Jánost, akiknek szintén problémáik van. Te tudod pontosan, hogy mi az ő betegségük, vagy hát nem, tehát ilyen gyengeségük, vagy akármi, ami ott van. Eléd hozzuk, Uram, és most érintsed meg őket. Köszönöm, hogy elveszed a fájdalmukat, és mindent, ami nem oda
való, és minden, ami nem oda illik abba a testbe, azokba a testekbe, Uram, eléd hozzuk az icát. Uram, köszönöm, hogy teljes gyógyulást azt az icának. Innen távolból, te nem vagy távol, te ott vagy mindenhol. Teljesen átvilágítod az ő testét, megérinted, megtisztítod, meg szűröd az ő vérét, és mindent, Uram, ami a testében van. Te teremtetted őt, és tudod. Köszönjük neked, Jézus. És nem tudom, akiket még nem említettem, most így nem jut eszembe értelem más, nem tudom. Van valaki, akinek van ismerőse, akit megemlítsünk, vagy mindegy, szóval Uram, köszönöm neked, hogy ami a szívünkben van, ami gondolatunkban van, Uram, azt te tudod. És mindazoknak az embereknek erőt adsz, gyógyulást, szabadulást a betegségektől, és közelséget hozzá. Köszönöm, édesatyám, hogy Jézus Krisztus nevében. Amen. Most énekelünk még egyet, jó? Még egy dalt énekelek. Amikor Zsuzsinak volt egy daganat a nyakába, egy jó pár évvel ezelőtt, és ezt most mondta el, amikor a Bence fiammal ment el, ő hány éves, de hány éve volt, ez 7 éve? Bence volt akkor 12-13 éves, és kivettek egy ilyen kis, ugye biopsy-nek hívják, kivettek egy kis szövetet, és megvizsgálták, hogy ez milyen fajta daganat. És behívta az orvosnő vagy a doktor, és azt mondta, hogy egy szomorú hírt kell, hogy közöljek, ez egy rákos daganat. És nagyon elszomorodott, és a gyerek is, aki vele volt, és most mit csináljunk, hogy legyen, és a Bence azt mondta, hogy anya, elég az, hogyha Jézus tud róla. Tehát mindannyian az Isten kezében vagyunk. És bármilyen probléma vagy betegség van, az Isten tud róla. És ez elég.
Jézus.